A Krisztus előtti első század elején a Római Köztársaság folyamatos válsággal nézett szembe. Egyik politikus erős ember érkezett a másik után, egyik hivatalt töltötték be hosszabb ideig, többször, mint megengedett a másik után, egyik társadalmi normát rúgták fel a másik után, míg Krisztus előtt 82-ben Lucius Cornelius Sulla győztesen került ki egy rövid polgárháborúból, és bemenetelt seregei élén Rómába, és saját magát kikiáltotta diktátornak. De nem olyan diktátorrá, mint eddig megszoktuk, ennek a kinevezésnek nem volt határideje, Sulla volt az első élethosszig tartó római diktátor. Nézzük meg, hogy mit csinált Sulla. Hát mindenkit el kell keserítenem, azt csináltam, mint minden másik diktátor a történelemben, kegyetlenül leszámolt az ellenfeleivel, illetve az ellenfelei szimpatizánsaival, illetve azzal, aki az ellenfelei szimpatizánsai lehetnek, illetve mindenkivel, akinek már csak a neve is hasonlított az ellenfelei szimpatizánsaihoz. Tehát, mint minden diktatúrában, itt is azok szenvedték meg a legjobban a terrort, akiknek semmi közük nem volt a Marius és Sulla közötti harchoz. Bárki, aki felkerült Sulla listájára, a proszkripcióra, az bárki megölhette, sőt, köteles volt megölni vagy elfogni. Sulla ellenségei között merült fel egy fiatal ember, egy bizonyos Julius Caesar neve is, akinek az egyetlen bűne az volt, hogy Cinna, a korábbi konzul lányát vette feleségül. Maga Sulla támogatói bújtatták a fiatal embert, és kérlelték a diktátort, hogy kímélje meg. Sulla hatalmas ambíciót és tehetséget látott Cézárban, és nem is lehetett volna jobb megérzése, mégis vonakodva, nagyon vonakodva, de megkímélte az életét. A korai hónapok vérengzése után Sulla teljesen átszervezte a politikai rendszert. A népgyűlésektől majdnem minden jogot visszatett a szenátus kezébe, amit telepakolt a saját hűséges embereivel. A konzuli tisztséghez vezető útnak eddig megvoltak a hagyományos lépcsői, hogy melyik hivatal után melyik tisztséget töltötték be az ambíciózus államférfiak, de ez nem volt kőbevésve, csak szokás volt. Sulla viszont most ténylegesen kőbevéste, azért, hogy a hatalomhoz vezető utat meghosszabbítsa. Ez úgy nézett ki, hogy 10 év katonai szolgálattal kezdődött minden, tehát 20 éves kortól 30 éves korig katonáskodik az ember, utána van lehetősége quaestorrá, pénzügyi tisztviselővé választatni magát, majd utána lehetett aedilis, egy tisztviselő, aki az infrastruktúra működtetésével foglalkozott. Ez nem volt kötelező, de ebben a tisztségben tudott hírnevet és támogatókat szerezni magának az ember. Ha mindezen túljutott, 39 évesen lehetett valaki prétor, akik tágabb jogkörrel rendelkező bírák voltak, majd legkorábban 42 évesen lehetett valaki konzul. De mindez csak akkor sikerülhetett, ha minden tisztségre időben rögtön megválasztották, ami elég ritka volt. Cicero erre volt életében a legbüszkébb, hogy végigmászta a ranglétrát a lehető legrövidebb idő alatt, de például Julius Caesarnak is sikerült ez a lenyűgöző teljesítmény. Ehhez társultak még egyéb szabályok, mint például ugyanazt a tisztséget csak 10 év után töltette be valaki újra, ez is arra irányult, hogy minden nehezebb legyen hatalomra jutni. Ezekkel a reformokkal Sulla őszintén elhitte, hogy a köztársaság biztonságát helyreállította, és rajta kívül soha senki nem lesz életre szóló diktátor, és Krisztus előtt 80-ban, 2 évvel a diktátori kinevezése után önként lemondott. Igen, tényleg önként feladta a címét, és bejelentette, hogy visszavonul, gondolván, hogy elvégezte a dolgát, többé nem lett senki más diktátor. Mint később ki fog derülni, ebben óriásit tévedett. 2 évvel később Sulla meghalt, ezzel Marius és Sulla a kor 2 legnagyobb államférfi története véget ért, de elkezdődött 3 plusz 1 még náluk is nagyra vágyóbb férfi története. Az ő dinamikájuk és személyes kapcsolatuk fogja meghatározni a Római Köztársaság történetét a következő évtizedekben. Nézzük is meg egyesével ezeket az embereket. Kezdjük Marcus Licinius Crassusszal, akit már említettem az előző részben. Crassus befolyásos családba született, nagyapja a II. Pun háborúban Scipio Africanus mellett volt konzul, édesapjának Hispániában volt hatalmi és társadalmi bázisa, ezt kihasználva tudott Crassus Hispániában elbújni, amíg Marius és Cinna uralta Rómát. Amikor Sulla partra szállt Itáliában, Crassus rögtön mellé állt, és 82-ben a Kolin-kapui csatában Sulla oldalán harcolt, ebben a csatában tűnt ki, szerzett hírnevet magának. De Crassus sose a katonai zsenialitásáról lesz híres, hanem a felmérhetetlen gazdagságáról. A kaotikus éveket kihasználva a zseniális pénzügyi érzékkel hamar hatalmas vagyonra tett szert. A zseniális pénzügyi érzéket úgy kell érteni, hogy nagyon jól ki tudta használni mások szorultságát, nehéz helyzetét.
Sulla halála után a pénzét rabszolgakereskedelembe és ezüstbányákba fektette, amivel megduplázta, majd megtriplázta és megsokszorozta a vagyonát. Ő volt Róma, és talán a történelem első igazi multimilliárdosa modern kifejezéssel. Mai pénzben átszámítva körülbelül 100-200 milliárd dolláros vagyona lehetett, ez körülbelül Elon Musk vagyona, vagy legalábbis azon a szinten van. Egy dolog biztos, azt nem lehet rámondani, hogy szegény lett volna. Crassus nevéhez kötődik az első tűzoltóság működtetése is Rómában. Most azt gondolhatjátok, hogy akkor legalább valami jóra is használta a pénzét, de sajnos el kell keserítenem mindenkit, nem teljesen így volt. Amikor egy ház lángra lobbant, Crassus kivonult egy seregnyi rabszolgájával, vizes vödrökkel, és felajánlotta a ház tulajdonosának, hogy eloltja a tüzet, ha eladja neki az ingatlant. A lángoló ház mellett elég rossz alkupozícióban volt a tulaj, és legtöbbször kénytelen volt nagyon olcsón ár alatt eladni Crassusnak, és ez esetben el is oltotta a tüzet, de a tulajdonos nemet mondott, akkor egyszerűen elsétált a tűzoltóival. Ez a történet elég jó képet fest, hogy milyen ember volt Crassus. Hiába volt bármennyi pénze, lehet, hogy irigyek voltak rá, de a dicsőség és társadalmi megbecsülés nem a vagyonból, hanem a katonai sikerekből lett Rómában. A Kolin-kapui sikereit kétesen nézték, mivel egy polgárháború alatt történt másik rómaiak ellen, így Crassus egész életében kisebbségi komplexussal küzdött, mivel senki nem tekintett rá nagy hadvezérként. Látjátok, van olyan, amit még pénzzel sem lehet megvenni. És itt térjünk rá a következő emberünkre, Cneius Pompeius Magnusra, aki viszont a katonai tehetségével tűnt ki a társadalomból. Pompeius is Sulla oldalán harcolt a polgárháborúban, de Crassus ellentétben ő nagyon karizmatikus volt és 9 évvel fiatalabb, így a katonai sikereit fel tudta nagyítani, és talán meg nem érdemelt hírnevet szerzett magának Crassus rovására. Pompeius észak-afrikai hadjárata miatt még triumphust, diadalmenetet is kapott, pedig nem is volt elég idős hozzá, nem is töltött be olyan tisztséget, ami szükséges lett volna, és más rómaiakat győzött le, amiért nem járt soha triumphus. Crassus emiatt hívta, szarkasztikusan, Magnus vagy nagynak, hogy nézzétek a nagy Pompeiust, milyen ügyes, hogy más rómaiakat legyőzött. De Crassus ezzel is csak öngolt lőtt, Pompeius a Magnus nagy nevet szívesen viselte, és lassan ráragadt, mint Nagy Sándorra. Én sem nagyon bánnám, ha a nagy gúnynév ragadna rám. Pompeius a következő években újabb katonai sikereket ért el, levert egy Lepidus nevű konzult, aki a következő Sulla akart lenni, és nem akarta átadni a hatalmat, majd Hispániában prokonzulnak küldték Quintus Metellus Pius mellé, annak ellenére, hogy nem járta meg a Sulla által kialakított előmeneteli rendszert, de ő volt az, aki le tudott győzni egy még Marius párti tábornokot, bár nem túl könnyen, mert több évig nem sikerült elcsípni, mindig elmenekült. Ezután visszatért Itáliába, ahol ismét tudott magának dicsőséget szerezni, azzal, hogy levert egy távollétében kitört rabszolgafelkelést, amit egy bizonyos Spartacus nevű rabszolga vezetett. Ennek a történetébe is kicsit menjünk bele részletesen. Spartacus Görögországban született, valószínű Trákiában, és vagy trák katona volt és elfogták, vagy besorozott római katona, aki dezertált. Nem tudjuk pontosan, de az biztos, hogy rabszolga lett, és hamar láttak benne potenciált, mint gladiátor. Capuába vitték, ahol gladiátort akartak képezni belőle, de a képzés helyett Spartacus a szökési tervét szövegette. Krisztus 73-ban 70 rabszolga és gladiátor társával fellázadt és sikeresen megszökött. Capua környéke az egyik leggazdagabb régiója volt Itáliának, ahol főként a politikai elitnek voltak hatalmas birtokai, amiket szintén rabszolgák működtettek. Amikor Spartacus megjelent a csapatával, hogy kifossza a birtokokat, a rabszolgák nem harcoltak, hogy megvédjék uruk tulajdonát, hanem csatlakoztak Spartacusékhoz. Így elég hamar több ezerre nőtt a rabszolgasereg, az ezelőtti évszázadban 2 rabszolgaháború is kitört, mindkettő Szicília szigetén, amiket csak igen nagy erőkkel tudott leverni a szenátus. Ettől függetlenül a mostani harmadik rabszolgafelkelés nem vették túl komolyan, és csak másodosztályú, kisegítő katonákat küldtek leverni a lázadást. A Vezúv hegyénél Spartacus okosan kicselezve teljesen elpusztította ezt a kis erőt. A szenátus, tanulva az esetből, ismét csak egy kisebb, 4000-es csapatot küldött, amit még ketté is osztottak, így Spartacus most már 3 csatát is megnyert a rómaiak ellen. A győzelmek hírére csak még több rabszolga csatlakozott hozzá. De a következő évben kénytelenek voltak szembenézni most már tényleg a képzett római légiókkal, mindkét konzullal az élen.
Spartacus a nagyobb sereggel északnak indult, az Alpok felé, hogy elmeneküljön Itáliából, de egy másik társa, Crixus, a sereg másik felével még Itáliában maradt fosztogatni. Ennek meg is lett a következménye, Crixus csapatait teljesen szétverték a rómaiak, és maga Crixus is életét vesztette. Spartacus viszont az egyik forrás szerint legyőzte az egyik konzuli sereget, majd utána a másikat, és harmadszorra, amikor ezek egyesültek, azokat is legyőzte. Ez a beszámoló valószínű magától Spartacustól származik, sokkal valószínűbb, hogy az egyik konzult legyőzte, és utána még egy kisebb római sereget győzött le, de nem verte le mindkét konzult. Egy valami biztos viszont, ezután Spartacus nem az Alpokba menetel tovább, hanem visszafordult Itáliába. Fogalmunk sincs, hogy miért döntött így, ha Crixus tervét akarta volna követni, hogy mindössze fosztogatni akar, akkor minek menetelt egészen az Alpokig, hogy utána visszaforduljon. Mindenesetre pontosan ez történt, egészen az itáliai félsziget legaljáig menetelt seregével, ahol át akart volna kelni Szicíliába, ahol a korábbi 2 rabszolgafelkelés is történt. Tehát mondjuk azt, hogy Szicílián is felkelést akart vezetni, majd megdönteni a római birodalmat. Mondjuk. Az átkeléshez a hajókat kalózoktól kellett bérelnie, de mivel a kalózok mégiscsak kalózok, így a pénzt zsebre rakták és felvették a nyúlcipőt. Ez azért volt kellemetlen, mert az olasz csizmaorra nagyon szűk volt, és mögöttük megérkezett egy nagyobb római sereg, méghozzá Crassus vezetésével. Spartacus csapdába esett, az egyetlen lehetőség már csak az élet-halál harc volt. A csatában Crassus könnyedén szétverte a megfáradt, rosszul felszerelt rabszolgasereget, és maga Spartacus is életét vesztette. Crassus egyedül verte le a rabszolgafelkelést, és végre megvolt a katonai siker, és végre senkivel nem kellett osztoznia a dicsőségen. Kivéve, hogy egy körülbelül 5000-es rabszolgaseregnek sikerült észak felé menekülnie, és pont szembe találták magukat az arra járó Pompeiusszal. Pompeius bármiféle gond nélkül leverte őket, és megüzente a szenátusnak, hogy ő, Cneius Pompeius Magnus végleg leverte a rabszolgafelkelést. Így amikor Rómában a jutalomosztásra került a sor, Pompeius ott állt Crassus mellett, mintha ő is ugyanannyit tett volna a győzelemért. Finoman fogalmazva, Crassus nem örült, és nem nagyon kedvelte Pompeiust. Mindketten tudták, hogy a másik lesz a legfőbb ellenfelük a hatalomért vívott játszmában, de mellettük számtalan másik ember is pályázott a következő Sulla címre, így felismerték, hogy kénytelenek először a többi, kisebb ellenfelet kiiktatni, hogy utána a másikra tudjanak koncentrálni. Így mindketten a saját seregük élén kikényszerítették, hogy a következő évben ők legyenek konzulak. Persze egyikük sem számított arra, hogy lesz egy harmadik fél is a játszmában, aki teljesen fel fogja borítani az erőviszonyokat. Még mielőtt rátérnénk, meg kell említenünk a plusz egy embert, Marcus Tullius Cicerót, a kor legtehetségesebb politikusát. Cicero Rómától délre született plebeius családba, ő is egy novus homo, új ember volt, mint Marius, de egészen fiatal kora óta lehetett sejteni, hogy fényes jövő áll előtte. Perfektül beszélt görögül és latinul, a kor 2 legfontosabb nyelvén, és a görög filozófiának nem volt nagyobb szerelmese, mint ő. Cicerónak köszönhették a rómaiak, hogy a görög kultúrába és filozófiából minden jó ötlet át lett ültetve az ő kultúrájukba is. Cicero tehetsége nem a csatamezőn mutatkozott meg, hanem a szónoklatokban. Senki nem tudott olyan meggyőzően beszélni és érvelni, mint ő, így nem csoda, hogy könnyedén megmászta a politikai ranglétrát, és Krisztus előtt 63-ban konzullá választották. Konzulként leleplezte Lucius Sergius Catilina összeesküvését, aki meg akarta dönteni a köztársaságot. Ezt ábrázolja egyébként a festmény is, amit egész eddig a szenátus ábrázolásaként tettem be a videókba. Ezen tette miatt kapta meg a Pater Patriae, a hazaatya nevet. Cicero a politikai karrierjére volt a legbüszkébb, és inkább politikusnak tartotta magát, mint filozófusnak, de ki kell mondani, a jogelméleti és filozófiai művei nagyobb hatást gyakoroltak a világra, mint politikai tettei. Julius Cézár tudta, hogy Cicerót el kell tüntetni az útból, ha ő akar lenni a következő Sulla, de ezt nem merénylettel vagy erőszakkal akarta elérni, hanem meghívta abba a szövetségbe, amit Crassus, Pompeius és ő maga kötött. Cicero felismerte, hogy ez a szövetség a köztársaság megbuktatására és a 3 férfi hatalomszerzésére irányul, így visszautasította az ajánlatot, így maradt Crassus, Pompeius és Cézár a 3 férfi szövetsége, vagy más néven triumvirátus. És ezzel végre, amire mindenki várt, térjünk rá a harmadik államférfira, Caius Julius Cézárra.
Cézár nemesi patrícius családba született, de a legutóbbi generációk során a család meggyengült politikailag és gazdaságilag, tehát inkább éltek plebejus körülmények között, mintsem patríciusként. Cézár ezért is fog egész életében populista politikát folytatni, és magát, mint egyszerű közembert, a nép gyermekét feltüntetni. Az első közéleti tisztségét 16 évesen töltötte, méghozzá Flamin Dialis, Jupiteristen papja lett. Ezt a tisztséget, mint az összes papi tisztséget rengeteg babona és tabu övezte, hogy mit tehetett és mit nem. Például nem ülhetett lóra, nem hagyhatta el Rómát, de a legfontosabb, hogy házasságot kellett kötnie egy patríciussal, ez a patrícius pedig pont az akkori konzul, Cinna lánya volt. Ez a papi kinevezés egész életre szólt, de amikor Sulla visszatért Rómába és átvette a hatalmat, Cézárt megfosztotta kinevezésétől, mivel az ellensége Cinna veje volt, és a halál listájára is felírta a fiatalembert. Cézár sokáig bujkált, mire Sulla szövetségesei nagy nehezen meggyőzték, hogy kímélje meg az életét. Ha az ifjú Cézár meghalt volna, vagy maradt volna élete végéig pap, ki tudja, milyen fordulatot vesz a történelem. Ezután Cézár Ázsiában szolgált katonaként, ahol kiemelkedett hős tetteivel, és megkapta a Corona Civica, a második legmagasabb katonai kitüntetést, egy tölgylevél koronát, amivel sokat látni a szobrokon, ábrázolásokon. Sulla halála után Rodos szigete felé tartva kalózok fogták el, és váltságdíjat követeltek érte, 20 talentumot. Cézár, amikor ezt meghallotta, kiakadt, hogy csak ennyit néznek ki belőle, és követelte, hogy minimum 50 talentumot kérjenek. Ezt a pénzt Cézár rabszolgái gyűjtötték össze, ami idő alatt 40 napig a kalózokkal élt, de úgy, mintha nem is lenne fogva tartva. Velük együtt ebédelt, éjszaka kérte őket, hogy ne hangoskodjanak, valamint poénkodott, hogy miután elengedik, visszatér egy flottával, és mindannyiukat keresztre feszíti. A kalózok csak nevettek ezen, de amikor elengedték, akkor Cézár összeszedett egy flottát, visszatért ugyanoda, ahol elfogták, és tényleg keresztre feszítette mindet. Cézár mindig betartja a szavát. Következő években folytatta szolgálatát Ázsiában, majd Krisztus ölt 73-ban visszahívták Rómába, ahol ismét egy papi tisztséget kapott, de ez nem volt olyan korlátozott, mint a korábbi, valamint ebben az évben választották katonai tribunusnak. Valószínű Crassus régiójában szolgált a Spartacus-féle rabszolgafelkelés során, majd Hispániában lett quaestor. Cézár egyébként Ciceróval párhuzamosan egyre feljebb mászott a ranglétrán. Hispániában elkezdte építeni a befolyását és a saját kis birodalmát, ahogy Ázsiában bebizonyította, hogy tehetséges katona, Hispániában bebizonyította, hogy tehetséges adminisztrátor. Határozott, de igazságos és megértő emberként jellemezték, aki a kisember a plebejusok pártját fogja, de emellett a tőkés réteget sem idegenítette el magától, mivel szüksége lesz befektetőkre, akik finanszírozzák az ambícióit és politikai karrierjét. Egyre többen támogatták közvetve és személyesen a feltörekvő politikust. Visszatérve Itáliába ismét előrébb lépett a ranglétrán, Aedilisnek választották, tisztsége alatt hatalmas összegeket költött utak fejlesztésére, fesztiválokra és rendezvényekre. Ehhez viszont eszméletlen sok pénzre volt szüksége, és pont volt egy befolyásos, nagyra törekvő ember, akinek eszméletlenül sok pénze volt, Crassus. Crassusnak szüksége volt Cézár karizmájára és szónoki képességére, Cézárnak meg szüksége volt Crassus pénzére. Ilyen egyszerű volt a két ember viszonya, mindkettőnek az kellett, ami éppen neki nem volt. Nem sokára Cézár megszerezte a Pontifex Maximus, a legmagasabb főpapi tisztséget, ami részmunkaidős állás volt, és nyugodtan folytathatta mellett a politikai és katonai karrierjét. Ezután a prétori tisztséget is megszerezte, és már csak egy lépésre volt, hogy konzul legyen. Prétor és Pontifex Maximusként minden ügyben, főként a veteránjai földhöz jutásában támogatta a sikeres katonai hadvezért, Pompeiust, remélve, hogyha visszatér a keleti hadjáratokból, viszonozni fogja a szívességet. A konzul előtt még prokonzul lett Hispániában. A prokonzul egy provincia irányításáért felelt. Ez azért volt jó, mivel a kijelölt prokonzul hatalmas pénzeket tudott kiszivattyúzni saját maga számára. Ez nem volt korrupció, teljesen elfogadott volt, amíg bizonyos keretek között maradt ez a személyes gazdagodás. Szüksége is volt erre Cézárnak, mivel hatalmas hiteleket vett fel, Crassus pedig nem tudott, vagy inkább nem akart minden egyes kölcsönért helytállni. Prokonzulként hadjáratot is vezetett a területen érő hegyi törzsek ellen,
Hispánia nagyon régóta római provincia, de a dombos területeken hosszú gerillaharcokat folytattak az őslakosok. Cézár végre le tudta zárni ezt a konfliktust, és visszatérve Rómába, Krisztus 59-ben könnyedén megválasztották konzulnak, a szenátus igyekezete ellenére. Konzulként populista reformokat akart átnyomni a szenátuson, és a szenátus megkerülésével a népgyűlésen. A konzervatív politikusok mindent megtettek, hogy megállítsák, de vele volt két oldalán Crassus, a kor leggazdagabb embere, és Pompeius, a kor legsikeresebb hadvezére, és nem mellesleg Róma népe. Caius Julius Caesar karrierje még csak most kezdődik.